Sziasztok! Ebben a videóban Lidl készételeket fogunk kóstolni, méghozzá a Lidlben kapható Chef Select termékek közül választottunk 6 félét. Ez azt jelenti, hogy a következő 3 napban ezt fogjuk enni, ugyanis nem egyedül eszem meg ezeket, hanem ugye az Ákos segít nekem ebben. Viszont én ugye mindegyiket megkóstolom, így legalább 6 féle ételről tudunk egy kis véleményt nyilvánítani. Mielőtt belekezdünk, mindenképpen szeretném itt az elején leszögezni, hisz ugye ilyenkor ezek a videók nagyon sok emberhez eljutnak, és olyanokhoz is, akik ugye esetleg nem nézik a többi tartalmat, amit ugye gyártok. Ugye én imádok sütni, főzni, és videó kedvéért szeretek ilyen ételeket kóstolni, kísérletezni, de amúgy meg ugye nem vagyok teljesen ellene az ilyen termékeknek, hisz ugye van az az élethelyzet, amikor jó az, hogyha vannak ezek a kész ételek, és könnyen meleg ételhez tud jutni az ember. És amúgy megmondom őszintén, pont most, hogy jönnek ezek a 40 fokok, ezen a héten tényleg 3-4 napig 38 fokot mondanak, ezért is gondoltam, hogy akkor ezen a héten csinálom meg ezt a videót, hisz ugye akkor nem kell itt sütni, főzni, csak a mikrót kell bekapcsolni, hogy ugye megmelegítsük ezeket az ételeket, és igen, tudom, hogy ezeket, ha én készítem el, akkor olcsóbb és egészségesebb, de most ez a videó nem erről szól, hogy ezek az ételek mennyire egészségesek. Ez arról szól, hogy ezek az ételek finomak-e, jól lehet-e velük lakni, és hogy amúgy árérték arányban ez így megéri-e, mint készétel. Csak gondoltam, hogy az elején ezt beszéljük meg, mert azért szoktak jönni néha kommentek, hogy hát de ha megfőzted volna magad, akkor olcsóbb lett volna. Hát igen, tudom, és ugye hát rengeteg ilyen videóm van, ahol ugye saját magam főzök, hisz ugye erről szól ugye a csatorna leginkább, de tudom, hogy nagyon szeretitek az ilyen kóstolós videókat, az ilyen tesztelős videókat, ezért ugye csinálok ilyet is, és szerintem hónapokkal ezelőtt, és nem is tudom, hogy idén csináltam-e ilyet, hogy kész ételeket kóstoltam, de ide valahova kiírom, hogy mikor volt utoljára arról videó, hogy ilyen kész termékeket kóstoltam. Na de azt gondolom elég is volt a bevezetőből. Nézzük meg akkor, hogy mi is ez a 6 étel, amit a következő 3 napban meg fogunk kóstolni. Akkor először is mutatom, hogy én magamnak amúgy miket választottam, amit ugye meg fogok enni, de mint mondtam, mindegyikbe belekóstolok. Egyszer vettem egy ilyen paprikás krumplit debrecenivel, egy spenótos sajtos farfalle tésztát, és egy ilyen édessavanyú csirkét rizssel. Amit az Ákos választott magának, az egyszer egy ilyen paradicsomos tészta szalámival és gombával, egy fokhagymás joghurtos csirkemell rizssel, és egy girosz csirkemell rizssel. Úgyhogy ez lesz az a 6 étel, amit így a következő 3 napban elfogyasztunk. A mai napon én ezt a spenótos sajtos farfalle tésztát fogom megkóstolni, az Ákos pedig ezt a paradicsomos tésztát, úgyhogy mind a ketten tésztát fogunk enni a mai napon, és akkor természetesen holnap meg holnap után a többit. Úgyhogy ezeket most megmelegítem, és akkor kóstolunk is. Ja, és természetesen mindegyiknél majd az árat is kiírom, most így fejből nem tudom, ezért majd kiírva lesz az, hogy ez hány grammos és hogy mennyibe került. Kezdjük akkor a spenótos tésztával, nem szedtem ki ugye a csomagolásból, mert ugye azt írja, hogy így rakd be a mikróba, csak ugye bögdösd meg egy kicsit a tetejét. Kicsit megkevertem, hogy mindenhol jó meleg legyen, mert ilyenkor mindig az a félelmem van, hogy ugye a közepén úgy nem igazán melegszik át, de most talán sikerült, hogy átmelegedjen. Úgyhogy most maradt ebben a kis edényben. Legközelebb lehet, hogy ha készen van már, akkor átborítom egy tányérba, de most végül így hagytam itt, nem baj. Szóval a lényeg, kóstoljuk meg. Elsőre kicsit sótlan. Igen, nagyon gyenge íze van, tehát hogy se a só, se a fokhagyma úgy nem igazán jön át. Érzem, hogy természetesen, hogy spenótos, de szerintem egy picit vagy a sóból, vagy a fokhagymából egy kicsit több lehetne benne, hogy úgy ízletesebb legyen. A tészta állaga amúgy rendben van, mert nincsen túlfőzve, tehát hogy ez így oké, de úgy egy kicsit unalmas íz. Tehát én ugye, hogyha csinálok bármilyen spenótos ételt, vagy főzeléket, akkor én azt úgy szeretem jól fokhagymával ízesíteni, de itt sajnos az egyáltalán nem jön át. Ugye elvileg ugye van rajta sajt, az úgy oké, de hogy meg tejszínt is elvileg tartalmaz, de ezek így nem jönnek át sajnos.
Nem rossz, tehát meg lehet enni, de például nem választanám megint, hogyha esetleg valamiért arra lenne szükség, hogy ilyet egyek, mert nagyon, nagyon gyenge íze van szerintem. Nem tudom, ti etetek-e már ilyet, és hogy nektek hogyan ízlett. Most egy evésre jó, meg hát azért itt szeretném kiemelni, hogy nem azt várom, hogy ízorgiák lesznek, meg hogy nem tudom milyen fűszerezések, meg hasonló, csak azért azt gondolom, hogy legalább a sót ne hagyjuk ki az ételből, vagy egy picit több, de persze biztos, hogy itt ugye arra is odafigyelnek, hogy ne legyen túl sós sem, mert akkor meg ugye még többen nem tudják ezt esetleg megvenni, nem tudom. Ez eddig egy ilyen elég közepes étel. De akkor lássuk, hogy a paradicsomos tészta az esetleg jobb lesz-e. És akkor jöjjön a paradicsomos tészta, ugye, amiben van gomba és szalámi. Nagyon jó illata van, tehát rögtön sokkal intenzívebb illat kering itt a lakásban, mint miután megmelegítettem a spenótos tésztát. Itt már most, ahogy elkezdtem összekeverni, éreztem, hogy szerintem itt a tészta sokkal puhább állagú, mint a spenótosnál. Na de lássuk akkor, hogy milyen az íze. Nem fogom a kezemben a tálkát, amiben melegítettem, mert nagyon meleg. Igen. Itt sokkal puhább a tészta, már azt mondom, hogy ez már úgy túl puha, legalábbis az én ízlésemnek. Ha al dente tésztát szeretnél, az nem itt lesz. Amúgy ízre nagyon finom, tehát tényleg itt végre ez ilyen ízletes, elég sós, érzem, hogy van benne zöld fűszer, érzem benne a szalámi darabkákat, a sajtot is ugye jól elkevertem, miután ugye megmelegedett. Egyedül tényleg talán azt mondom most így első kritikának az, hogy a tészta nagyon puha, és így elvétve találok benne gombát, eddig ilyen 3 szem jött így velem szembe, ilyen kis gombák vannak benne, de amúgy meg nagyon finom. Tehát tényleg az ellen egyáltalán nincsen kivetnivalóm. Most már csak az a kérdés, és nem is eszek belőle többet, hogy jól fogunk-e lakni. Ugyebár az Ákos eszi ezt a paradicsomos tésztát, én meg ugye a másikat. Mindig arról, hogy végül jól laktunk-e, vagy mi a végső véleményünk egy adott ételről, azt másnap fogom mondani, amikor már ugye elfogyasztottuk, úgyhogy ezt most megesszük, és érkezem a következő 2 étellel. Itt is vagyok egy újabb nappal. Mielőtt eszünk 2 új ételt, gondoltam, akkor beszéljünk egy kicsit arról, hogy akkor a tegnapi nap az milyen volt, és hogy jól laktunk-e vagy sem. Spenótos tésztát ettük, meg ezt a paradicsomos tésztát. Nekem ez a spenótos tészta elég volt, még talán egy picit több is, de tehát, hogy tényleg ez is nagyon relatív, hogy én például nem tudok nagyon sokat egyszerre enni. Például az Ákosnak ugye ez a 400 g-os paradicsomos tészta, ez ha egy ilyen 50 g-mal több lenne, akkor azt mondaná, hogy teljesen jól lakott, így ezzel a 400 g-mal van egy kis hiányérzete. Tehát például ugye nem tudom, pár órával később egy banánt azért megeszik az ember, vagy egy almát. Felnőtt férfinek ez ugye úgymond kevés, tehát lehet, hogy tudod, ilyen tasakos levest, vagy valamit ilyen egyszerű kis zacsi levest kell enni előtte, hogy akkor úgymond tényleg jól lakjon. Nekem ez bőven elég volt, az, hogy most mennyire ízlett vagy sem, az megint egy másik kérdés. Amúgy az Ákosnak is ez nagyon ízlett, tehát ez tényleg finom ízletes volt, de ő is azt mondja, hogy a tészta sajnos túlfőtt. Na de akkor a mai napon megesszük ezt az édessavanyú csirkét rizssel, illetve ezt a gyrosz csirkét rizssel. Ugyebár az édessavanyút én választottam, a gyrosz csirkét meg az Ákos, de mint mindig mindegyiket megkóstolom, úgyhogy kezdem is a melegítést. Meg is melegítettem, és kezdjük akkor ezzel az édessavanyú csirkével, és hát nagyon jó illata van ennek a mártásnak, ami van, meg látszik a rizsen, hogy ez ugye baszmati rizs, tehát hogy szépen meg van főve, viszont nekem ezek a csirke darabok benne nem túl bizalomgerjesztőek, mert hogy olyan nagyon kockára van vágva, mármint kb. Elsőre azt hittem, hogy tofu van benne, mert hogy annyira egységesen van vágva, hát tényleg nem túl bizalomgerjesztő, nem feltétlenül hozza meg az étvágyamat, hogy megkóstoljam, na de hát ezért vagyunk itt. Az a jó, hogyha valamiért nem lenne jó, vagy max kiszedem belőle a csirkét, hogyha nem finom, akkor van B-terv ebédre, de azért remélem, hogy ehető lesz.
Ismételten letettem, mert amúgy meg nagyon meleg. Na hát nézzük akkor ezt a csirkét. Gondolatok. Szóval a csirkének nagyon fura az állaga. Tehát, hogy esküszöm, hogy egy kicsit a tofuhoz hasonlít, de most komolyan mondom, megnézem, hogy tehát, hogy ez nem vegán, csirke, édessavanyú, baszmati rizssel. Hát nem tudom, mert azért most már ettem jó pár ilyen készételt, ugye mindenhonnan, eddig, amióta megy ez a csatorna, de én ilyen csirkével még nem találkoztam. Tehát, hogy szabályosan nem is szép a színe, már mint értem én, hogy ugye ebben a mártásban átveszi ezt a színt, majd próbálok ilyen közeli képet felvenni arról, hogy olyan, mintha ilyen rétegezve lenne a hús, vagy én nem is tudom tényleg hova tenni. Nem fogom szerintem a csirkehús részt megenni, viszont a szósz, vagy ez a szaft, amiben ugye van, ez az édes savanyú, ez rendben van. Picit talán még inkább a savanyúbb irányba megy, mint hogy az édeset érezném, ami nem feltétlenül probléma, hisz ugye egy főételnél az ember szívesebben eszik sósat. De igen, így ezt a szaftot csak kóstolva, rögtön ahogy lenyelem, egy picit érzek egy ilyen savasságot, ami amúgy egy teljesen kellemes íz. Elvétve van benne így répa, meg ugye kukorica, ahogyan így a kép is próbálja illusztrálni, hát azért nem ez jön át, azért azt kell, hogy mondjam. Meg igen, ilyen bambusz van benne, meg hagyma. Hát jó. Ilyennek is egyszer lennie kellett szerintem, hogy valamit nem merek megenni. Na mindegy, nézzük meg így a rizst még külön, de talán azt nem rontották el. A rizs az állagra teljesen rendben van, annyi, hogy zero só van benne, tehát ugye, ha így összekeverem a kettőt együtt, akkor ugye meg lehet enni, úgyhogy sajnos ennek az lesz a sorsa, hogy kiszerelgetem belőle ezeket a csirkedarabokat, mert nem mondom, hogy rosszul lennék tőle, de tehát, hogy nincsen gusztusom megenni. Tehát tényleg ritkán van ez, tudjátok nagyon jól, hogy nem vagyok finnyás, de azért van egy limit, amit berakok a szervezetembe, szóval ez sajnos már azzal, hogy ugye van benne rész, amit nem eszek meg, ez a legalján fog végezni ennek a kísérletezésnek, úgyhogy bízom benne, hogy az Ákosnak a girosza, és amiben ugyanúgy csirke van, az jobb lesz. Elkészült ez is, és ki kell javítsam magam, úgyhogy majd valószínűleg végig oda kommentelem, amikor rizsre utalok ennél a giroszos csirkénél, hogy bulgurral van. Tökre benéztem, valamiért így a képre ránéztem, és rizsnek gondoltam, tehát nem olvastam végig, szóval a lényeg, hogy bulgurral van, ugye zöldséges bulgur. A bulgur az ilyen tipikus mirelit zöldségekkel van bekeverve, ugye ez a répa, ami ilyen hullámosan van vágva, ugye ezek nem tudom, hogy csak így lehet a répát lefagyasztani. Amúgy jó illata lett, miután megmelegítettem, és már láthatjátok a közeli felvételről, hogy itt ennek a csirkének sokkal jobb csirke állaga van. Tehát amikor belebökök, érzem, hogy ebbe valószínűleg csirke comb van, de hogy csirke állaga van, amikor belebökök. Én nem tudom, hogy a másiknál mi lett elrontva. Na mindegy, majd még megnézem mindegyiknek a hátoldalát, mert hát ha valamit benéztem, de ha az van ráírva, hogy csirke, akkor legyen csirke. Szóval, akkor lássuk, hogy milyen a csirkehús itt ennél a giroszosnál. Nem túl erős a fűszerezés, de rendben van. Viszont tényleg sokkal másabb itt a csirkehús állaga. Tehát azért ezt úgy szívesebben eszi már az ember. Egy picit száraznak érzem, hogyha csak így a csirkét eszem, de amúgy meg finom íze van. Tehát, hogy vannak giroszos helyek, ahol ugye sokkal fűszeresebbre csinálják, de ettem már azt hiszem talán másik ilyen készételnél ugyanígy giroszosat, és ott szerintem nem voltam úgy ilyen finoman, ízletesen megcsinálva, úgyhogy egyáltalán nem vágyom arra, hogy ez fűszeresebb legyen. Kicsit ugye száraz, hát a girosz az ugye alapba az, és ugye ha a giroszt teszel, akkor általában van hozzá valamilyen joghurtos szósz. Na de most először megkóstolom külön a bulgurt, és akkor így egyben mind a kettőt, hogy hát ha úgy nem annyira fullasztó, szóval először a bulgur. Amúgy a bulgur is meg van ízesítve, tehát legalább nem az van, hogy az, nem tudom, sótlan. Az én ízlésemnek ez egy kicsit puhább lett, mint kellett volna.
A borsó az borsó, a répa meg répa, szóval az ilyenektől nem várok túl sokat. Talán amúgy azt mondom, hogy lehet, hogy a répa egy picit puhább, mint kéne, hogy legyen, mert nagyon könnyen a villámmal így szét tudom nyomni. Na de akkor nézzük meg esetleg így együtt, hogyha a köretet is, meg a csirkét is együtt teszem, hogy akkor mennyire fullasztó. Azért így sokkal jobb. Ha van itthon joghurt, már pedig nekünk ugye van, én lehet, hogy egy picit ugye raknék rá, hogy azzal egy pici frissességet is adjak neki, meg hogy még egy picit úgymond szaftosabb legyen, vagy hogy ne legyen annyira száraz. Összességében azért ez jobb, mint ugye a spenótos. Nem tudom, hogy van-e annyira jó, mint amúgy a tegnapi paradicsomos tészta, úgyhogy ezen majd még egy kicsit agyalok, hogy hova is helyezzem el így a videó végén, hogy milyen pozíciót kap. Na de akkor ismételten ezeket ugye megesszük, és akkor holnap jelentkezem, hogy jól laktunk-e vagy sem. Sziasztok! Elérkeztünk az utolsó naphoz, és hogy említsem a tegnapi napot röviden, ugyebár ez a savanyús, édes savanyús csirke, ez nagyon nem volt jó, nem is laktam ugye jól vele, tehát 1-2 órával később azért úgy kellett tegyek valami szendvicset vagy hasonló, hisz hát ugye nem sok tartalma volt, így, hogy a csirkét ugye nem ettem meg belőle. Az Ákos viszont egész jól lakott ezzel a csirkés bulgurral, tehát ezzel a gyroszos csirkés bulgurral, talán még jobban is, mint az előtte lévő paradicsomos tésztával. Ez lehet, hogy a bulgurnak köszönhető, amúgy ízlett neki, tehát nem volt semmilyen nagyon negatív kifogása rá, de ő is azt gondolta, hogy esetleg a bulgur az egy picit puhább, mint ahogyan én szoktam készíteni, úgyhogy összességében ez is egy ilyen közepes helyen helyezkedik el jelenleg. És akkor az utolsó 2 étel, amit a mai napon elfogyasztunk, az egyszer ez a paprikás krumpli debrecenivel, ezt ugye én választottam, illetve ez a fokhagymás joghurtos csirke kuszkusszal. Úgyhogy igazából, ha belegondolok, az Ákos rizsfélét nem is választott, mert először erre a kuszkuszosra is azt hittem, hogy rizses, de akkor ezeket is melegítsük meg, és akkor lássuk, hogy milyen ez az utolsó 2 étel. Paprikás krumpli megmelegítve, nagyon jó illata van. Hát ugye ez a jó az ilyen magyarosabb ételekben, hogy hát tényleg azért ezeknek nagyon jó illatuk van. Elvétve vannak benne, azért látom, hogy ilyen húsi darabok, amit gondolom, hogy ugye akkor a debreceninek ilyen kis darabkái, de nem ilyen szeletelve látod benne a debrecenit, hanem inkább így felkockázva. Itt ugye van, hogy más ilyen krumplis ételnél is, amit kóstoltam, hogy a krumpli nem mindig van rendesen megfőve, úgyhogy szerintem kezdjük azzal, hogy a krumplit megkóstoljuk. Amúgy visszaraktam még egy percre melegedni, miután egyszer így elkevertem, mert nem éreztem, hogy elég meleg lett így a közepe. Na, akkor lássuk. Jó állaga van a krumplinak, nem túl puha, és nem is kemény, úgyhogy teljesen jó állaga van. Ízre is úgy rendben van, egy picit talán a paprikásabb ízt hiányolom, még vagy lehet, hogy a füstölt ízt hiányolom. Hát a húsról nem állítom meg azt, hogy ez a debreceni, de tény, hogy nem kolbász állaga van, tehát ugye ez a puhább fajta, amilyen ugye egy debreceni miután megfőzöd. Nem számítottam arra, hogy sokkal több hús van benne, hisz hát ugye paprikás krumpliról van szó, ízre teljesen oké, és szerencsére van hozzá házi kovászos uborkám, úgyhogy azzal fogom megenni. Én nagyon szeretem azt, amikor egy kicsit a krumpli így szét is van nyomva, de vannak is benne egész darabkák, tehát hogy ettől ugye ilyen finom, szaftos paprikás krumplit kapsz, úgyhogy ennek úgy örülök, hogy vannak benne egész darabkák is, de ugye lehetne, ha esetleg most kenyeret szeretnék hozzáenni, akkor tunkolni. Úgyhogy ez egy egyszerű kis étel, teljesen jó, biztos vagyok benne, hogy jól fogok lakni ezzel is, hisz hát ugye krumplival van tele. Biztos benne, hogy az utolsó étel, amit én választok, az legalább jó lett, mert hát eddig, amiket magamnak választottam, azok katasztrofálisak voltak. Jó, nem teljesen katasztrofális, de értitek. Úgyhogy ennek nagyon örülök, hogy ez most úgy finom, és hogy ízletes, és hogy jól tudok ebédelni egyet, kis kovászos uborkával. Na de akkor lássuk, hogy az Ákosé az milyen. Na hát halljátok, ebben van a legtöbb hús. Hát én nem is tudom, hogy
milyen készételben láttam utoljára, hogy ennyi hús lenne. Hát jól látjátok ti is a felvételen, hogy hát van benne vagy 4-5 szelet ilyen kisebb csirkemell. Tökre meglepődtem, mert amikor kiszedtem a csomagolásból, akkor úgy látszódott, mintha 3 szelet kis hús lenne benne, de jól telerakták. Már ez egy nagy pozitívum ennek az ételnek. A kuszkuszt azt ugye láthattátok, hogy tele van zöldségekkel, van benne brokkoli is, úgyhogy azt hiszem egy brokkolit ma meg kell legyek. Amúgy meg tényleg nagyon szépen tele van rakva zöldségekkel, úgyhogy ez egy egész jó laktató ételnek tűnik. Na de hát akkor lássuk, hogy itt milyen a csirke. Egy kicsit ettől a fehér szósztól tartok, az a joghurtos szósz, ami benne van. Nagyon finom. Nagyon jó állaga van a húsnak amúgy, finom, puha, omlós, tehát tényleg alig kellett erőlködnöm a késsel, hogy elvágjam, tehát egyáltalán nem száraz, pedig hát ugye egy csirkemell azért az hamar ki tud szárazni, úgyhogy tényleg elég sós, elég borsos, de így konkrétan látszik is rajta, hogy hogyan borsozták meg. Na de akkor nézzük a kuszkuszt, amit azért azt gondolom, hogy nehéz elrontani, max ízetlen lesz, mert hát ugye azért azt jól meg kell sózni, hogyha itthon elkészíti az ember. Igen, a kuszkusznak nem sok íze van így önmagában, picit fullasztónak is érzem, tehát hogy együtt kell lenni a hússal, vagy ezzel a kis joghurtos szósszal, hogy ne legyen annyira fullasztó. Összességében én nagyon pozitívan csalódtam ebben az ételben. Most még nem tudom eldönteni, majd ebéd után kiderül, főleg, hogy az Ákos is ugye mit mond róla, és hogy jól lakott-e vele, hogy ez-e a nyertes, vagy marad-e továbbra is a paradicsomos tészta. Úgyhogy mi ezeket most megesszük, és jelentkezem az értékeléssel. Na, leültem az értékeléshez, ugye megebédeltünk, én ismételten amúgy jól laktam, tehát igazából nekem ezek a 330-350 grammos termékek bőven elég. Az Ákosnak szerintem minden nap az volt, hogy van egy kis hiányérzete, hogy egy picit lehetett volna több az adag, hogy úgy érezze, hogy jól lakott, így minden nap legalább eszik egy kis gyümölcsöt délután. Szóval szerintem kezdjük a legaljával, és én azt gondolom, hogy nem okozok meglepetést senkinek azzal, hogy ez az édessavanyú csirke az utolsó helyen van. Ezt én nem ajánlom senkinek, nekem egyáltalán nem jött be, nagyon ront rajta ez a csirke, ami benne van, és amúgy annyira érdekes, hogy most, hogy nézem ugye így a képet itt is ilyen kockában vannak ezek a csirkék, tehát mint hogyha tényleg nem tudom, nem rendes csirke lenne benne, de hátulján az van, hogy az van benne. Akkor utolsó előtti helyen végzett ez a spenótos farfelle tészta, nem azért, mert hogy nem lehetett megenni, csak úgy nem volt úgy semmi extra ízetet, amint mondtam, ugye a fokhagymát, a sót, azt hiányoltam belőle. A só az olyasmi, amit ugye tudsz pótolni utólag is, de nem azt szeretném, hogy még így utólag nem tudom, ízesítem az ételeket, amiket megvettem. És akkor holtversenyben úgymond második helyen végzett ez a fokhagymás joghurtos csirke, illetve ez a gyrosz csirke. Itt mind a kettő amúgy 350 grammos volt, és ez a kettő volt a legdrágább mindegyik étel közül. Ez majdnem 1700 forintba kerültek. Nem tudom amúgy, hogy annyit érnek-e, meg lehetett őket enni, jól lehetett lakni vele, volt ízük. A joghurtos csirkére, amit ugye ma evett az Ákos, arra azért azt mondta, hogy így a végére már úgy száraz volt, tehát egy kicsit több ilyen joghurtos, fokhagymás szaft az lehetett volna benne, de amúgy meg nem volt vele semmi gond. Mindegyikre igazából azt mondta, hogy ha elé teszem bármelyik nap, megeszi, és nem az van, hogy fintorog, úgyhogy azért ennek úgy örülök. És akkor hát a két nyertes, mert ezt is azt mondom, hogy holt versenyben van, mert nem igazán tudtunk dönteni, az ugye ez a paradicsomos tészta, meg ez a paprikás krumpli. Én azt gondolom, hogy néha a legegyszerűbb ételek ugye a legjobbak, és azt úgy nehéz elrontani, ha bár a spenótos tészta is egyszerű. Na mindegy, szóval ez a kettő nyert. Úgyhogy ezt a kettőt amúgy tiszta szívből ajánlom, mert ezek még szerintem
árérték arányban is teljesen jó. Ez azt hiszem nincsen 1000 forint, ez meg 1200 forint talán összesen, és amúgy azt hallottam, hogy így összességében ezek a bolonyai, lazanya készételek is, amik a Lidlben vannak, azok egész jók, és én azt gondolom, hogy biztos, hogy mindegyikhez kb. Ugyanazt a hasonló alapot használják, tehát el tudom képzelni, hogy ugye ennek hasonló íze lehet, mint egy bolonyainak. Úgyhogy ez lett volna a nagy ételkóstolás. Remélem, hogy tetszett. Nem tudom, hogy nektek melyik volt szimpatikus, vagy melyiket kóstoltátok már. Írjátok meg kommentben mindenképpen, kíváncsi vagyok, vagy hogyha vannak ételek, amiket ajánlanátok, hogy kóstoljak meg a Lidlben, mint készétel, azt is szívesen fogadom, hogyha összejön egy jó adag, akkor lehet, hogy abból lesz egy plusz videó. Én addig is megköszönöm, hogyha lájkoljátok a videót, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!